Sikerült a spotlámpát elkészíteni, mint látható egész jól világít, és ráadásul állítható a fókusza. Így. Ezzel lehet irányított fényt alkalmazni, ez azt hiszem jól fog látszani a képen. Ugye? Na jó, de hát folytassuk a történetét a filmművészetnek, vagy a filmtechnikának, inkább a filmtechnikáról beszélnék. Először is a spotlámpát úgy kell beállítani, hogy mindig koncentráltan ott legyen, ahol az illető van. Fejfénynek is szokták nevezni mondjuk a színházban. Főfénynek tudták nevezni a filmszakmában. Mivel hogy egyelőre csak két lámpánk van, egy derítés meg egy spot, megint le kell védeni a 15 centit, vagy 15 méter. De a következő lámpát is el kell készíteni. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A bicskát hozd ide, légy szíves, közben nyugodtan mehet a kamera. Tudom, hogy kicsit unalmasnak tűnik ez a dolog, de hát az a helyzet, hogy a filmet is röfre méri, illetve méterre. Különböző kiszerelésekben lehet filmet vásárolni. 300 méteres, 120 méteres, 60 méteres kiszerelésekben. Attól függően, hogy mekkora tekercset akarunk leforgatni. 1 méter film az 52 kocka. Ez a 24 kocka per másodperces sebesség, ez úgy alakult ki a 100 éves film történetében, hogy eleinte 12 kockával forgattak másodpercenként, aztán 16 kockával. Bizonyára kedves néző is emlékszik azokra az úgynevezett Chaplin filmekre, némafilm jelenetekre, ahol a főhős olyan furcsán szaggatottan mozog. Hát ez attól van, hogy a kamera nagyon lassan forgott, és amikor levetítették kicsit gyorsabban, akkor olyan szaggatott volt a mozgás. De fakad a film sebesség meghatározása a szem tehetetlenségéből is. Például, hogyha egy futó lovat vagy egy repülő madarat fényképezünk, filmkamerával forgatunk, és kockánként megnézzük a filmszalagot, akkor látható, hogy a fázisok külön-külön életlenek a kockákon, viszont egyben, mikor vetítődik a filmen, a vetítőgépen, akkor folyamatosnak tűnik. Végül is a 24 kocka per másodperces sebességet azt tartották ideálisnak ahhoz, hogy már a szem tehetetlensége összemossa a különböző mozgásokat, tehát ne legyen olyan szakaszos, töredezett. Ez az a 35 mm-es néma kapu, amiről beszéltem. A néma kapunak azért nevezzük, mert akkoriban még nem volt hangos film. És kinyitom ezt a kaput. Itt van néma. Ez a kocka például fényt kapott, elég szépen látszik. A hangos kapu az itt a szélén, kicsit le van vágva a kép szélén, mert oda exponálják oda a hangot. Most kinyithatsz ezzel a varióval, a videón. Ezt el is vágjuk itt, ezt a filmszalagot. Nem kell ettől megijedni. Általában az történik, hogyha az ember leexponál egy filmszalagot, akkor azt a részt azt levágja, és azt kiveszi. És elteszi, hogy a laboratóriumba elküldje. Hát nálunk ez nem lesz probléma, mert saját laboratóriummal dolgozunk, úgyhogy önmagunknak küldjük el az anyagot. De ennek ellenére kell tanulni azt a formációt, ami egy filmszakmában szükséges. Ugye erről már beszéltem az előző jelenetben, hogy ez egy kazetta, egy fekete doboz, amiben van a film.
Na most miután ezt világosban nem szedhetjük ki, mert fényt kap, erre való az úgynevezett töltőzsák. Úgyhogy én most szépen lecsücsülök ide, és megkérnélek, hogy a kamerát, a videokamerát, azt fordítsod majd rám. Amit itt hagytunk, az a szűzanyag, tehát erre még lehet forgatni. Azért nem szűznek, mert még nem volt rá exponálva semmi se. Azt majd visszafűzöm a kamerába. Egyelőre beteszem egy dobozba ezt a filmet. A töltőzsák az nagyon sok viccre ad alkalmat, meg nagyon sok nevetséges szituáció adódik belőle. Ugyanis az a helyzet, hogy minden segédoperatőr és operatőr, aki kezdi a szakmát, az először is a töltőzsákkal ismerkedik meg. Ez egy 3 rétegű fekete rongy, zacskó, amiben belerakunk egy üres filmes dobozt, ebben kerül majd bele a film. Ez egy 60 méteres filmes doboz, illetve egy fekete zacskót, mert a filmet, amit kiveszünk a kazettából, először ebbe a zacskóba tesszük, becsomagoljuk, és aztán a dobozba. De mivel, hogy mindezt sötétbe kell végrehajtani, mindent bepakolunk ide ebbe a zsákba, a cipzárral bezárjuk, és régen gombolt rajt, most már ez egy nagyon modern költőzsák, tépőzárral leragasztjuk, majd a 2 karunkat szépen belefűzzük. Nyugodtan jöhetsz egy kicsit közelebb. Úgy. Az egyáltalán ne zavarja a kedves nézőt, hogy hátul a előtt, hogyha ugat, valószínű ő is részt kíván venni a történetben. A kazetta szétszedéséhez azokat a bütyköket most csak elmesélek, hogy sötétben maradok. Töki, maradjál már csöndben, mert nem tudok felvételt csinálni. Töki, puss! Az a helyzet, hogy a filmszalag, amit kivettem, az már itt van a kezembe. Csak azért mesélem, mert senki se tudja, ugye. Hát ez elég rövid ez a szalag, ez körülbelül olyan 10 méter, ami le lett exponálva. Meglehetősen kevés. Ez a múltkori felvétel, majd amikor előhívjuk és vetítésre kerül az esküvő, akkor fogják látni. Most teszem bele a fekete zacskóba az anyagot. Most pedig berakom a filmes dobozba. Ennek nagyon gyorsan kell történnie a kép kazettázásnak, mert az egész stáb várja ugye a segédoperatőr. Sokszor előfordul, hogy itt a lába közt matat, és elég obszénnek tűnik ez a láb előtt egy fekete rongy, és kb. 30-40 ember nézi, hogy vajon mit csinálod. Tessék, itt van a film, benne van. Még ezt körbe kell szigetelőszalagozni, és rá kell írni, hogy tulajdonképpen mi van rajta. Ez a kazetta, ebben jön ez a mag. És a filmszalag az így tekeredik, és itt kell átfűzni kis posztó rétegek közt, és amikor a filmszalagot átfűztük rajta, akkor ezzel csukjuk be. Ez a kazetta fedele teteje. Ez jön bele tulajdonképpen a felvevőgépbe. Mindjárt megmutatom. Kérem szépen a szikszalagot, köszönöm. És ha leragasztottuk a dobozt, akkor az tanácsos dolog, hogy a szigetelő szalaggal, amikor körbeértünk, egy enyhe ferde mozdulattal ráhúzzuk a doboz tetőre, és letépjük, és ez jelzi, hogy ez egy exponált anyag. Tehát véletlenül se szabad újra befűzni. Előfordult a filmszakma történetében, hogy egy újdonsült segédoperatőr, közben fölállok, úgyhogy nyugodtan nyisd ki a varióval, mert közben befűzöm a kamerát, de azért elmesélem ezt a történetet. Egy újdonsült segédoperatőr spórolni akart az anyaggal, és 120 méteres darabot mindig ugyanazt fűzte be. Éppen egy bányában forgatott a stáb, és mikor egész nap dolgoztak és följöttek a bányából, akkor mondta a segédoperatőr, hogy hát tulajdonképpen megspóroltam nektek egy csomó anyagot, és akkor megkérdezték, miért? Azt mondja, hát 2 oldalt perforált ez a filmszalag, nyugodtan közelíts rá itt a filmszalagra. Úgyhogy újra befűztem. Úgyhogy 10-szer exponáltak ugyanarra a tekercsfilmre, így újra kellett az egész felvételt csinálni. Egyébként azért jó, ha erre még jobban ráközelítesz, nyugodtan használod a digitális variódat, mert akkor legalább elmagyarázom a filmszalagnak a történetét. Ezek a perforációk, ezek a kis lyukak, amiben beleakad a grejfer, úgy hívják a grejfer, most így az ujjammal mutatom, ami húzza a filmet. Nyissál ki egy kicsit a videóval? Igen. Tulajdonképpen itt a kapuban látható a grejfer,
egész picit a kis kampók, ezek nem tudom mennyire lehet közel menni hozzá. Látható ez itt? Nyugodtan menni még közel. Azok viszik a filmet. Látható ez a grejper, ahogy Igen. Ezek a kicik. Tulajdonképpen az a helyzet, hogy ezt a lukacsos dolgot, mint elmondottam, a Lumière úr úgy találta ki, hogy mint a varrógép anyagot viszi a filmet a kamera, most befűzöm, és szemmel látható, hogy itt alul jön ki, a grejper tökéletesen viszi. Ez a hurok, ez arra való, hogy a film ne akadjon meg, hanem folyamatosan tudjon belemenni a kapuba. Megfordítjuk a kamerát. Itt látható ez a mechanika, ami az egész szerkezetet működteti. Ide újra teszünk egy ilyen kis lufnit. Slufnit, hát nem tudom ezt magyarul, hogy mondják, egy kis hurkot, igen. És ide betűzöm a filmet, és ide jön az a kazetta, amiből az előbb kivettem a filmet. Szemmel látható lesz. Tessék. Ki is nyitom. Ide bedugom ebbe a bársonyba a filmszalagot. Berakom a kazettát a felvevőgépbe. Óvatosan vigyázva arra, hogy a filmszalag ne kerüljön meg, és minden görgőbe benne legyen, ilyen vezető görgőbe, különben nem szépen. Tessék, ide beleraktam. Ezen a bobin, itt van egy kis rováska, oda becsúsztatom a filmszalagot, az megfogja, hogy nehogy kicsúszson a vége. Ráteszem a tengelyre, így, és már be is fűztem, egy kicsit a kurblival rásegítek, hogy a filmszalagot szépen vigye, láthatóan viszi is. Ez ne zavarja a nézőt, hogy ez a darab fényt kap, ez tulajdonképpen csak 1 méter, 2 másodperc, ez szinte semmi. Itt ráteszem szépen a doboztetőt. Azt hiszem sikerülni fog. Persze ilyenkor nagyon izgulok, de hát egy idő után már olyan rutinos az ember, hogy minden körülmények közt rácsattintja. A kis füleket meghúzom. Már is be lehet csukni a felvevőgépet. Ugye? Még nem mutattam be a kurblit, ez az a híres dolog, amiről beszéltem. Régen nem motorral ment a kamera, hanem kézi kurblival. Én is ezt a kurblit használom. Itt van tehát a szűzanyag, amit még nem exponáltunk, az itt belemegy a kapuba, tovább és föltekeri a másik oldalon. És akkor már be is tudjuk csukni a felvevőgépet, óvatosan vigyázva, hogy azok a kis hurkok tökéletesen helyükre kerüljenek. Visszatesszük a kurblit, és tulajdonképpen azt is mondhatjuk, hogy a kamera felvételre kész. Kicsit ráforgattunk, hogy a fényt kapott rész átszaladjon. Kamera felvételre kész. Még egy dolgot kell csinálni, ami nagyon fontos. Gyere ide, közelíts rá erre a méterszámlálóra. Meg kell állítani pontosan a métert nullára. Igen. És én azt szoktam csinálni, de csak biztonság kedvéért, mert eléggé szórakozott vagyok, hogy leragasztom a kamera oldal zárólemezét, hogy még véletlenül se tudjam kinyitni. És erre a szigetelő szalagra, amit leragasztok, rá szoktam írni, hogy milyen nyersanyag van benne és hány méter. A Lumière úrék hasonló géppel dolgoztak, úgynevezett filmátnézős kamera, ami azt jelenti, hogy itt belenézek, itt a keresőbe, a filmszalagon átnézek, és pont az optikán keresztül látok. Ez elég elavult szisztéma, ugyanis a film olyan vastag és olyan sötét, hogy nagyon nehezen látni benne a képet. Köszönöm szépen. Tehát ide ráírjuk, hogy TF8-as nyersanyag, 8, szűz, és kb. 20 méter. Tehát még van benne körülbelül 20 méter, az olyan 40 másodpercnyi felvételnek felel meg. Ebbe a dobozba pedig én legalábbis kitapintottam az ujjammal, exponált anyagban, kb. 10 méter és TF8. Itt ugye is bemutatjuk a filmkamera működését, a mechanikáját.
Már beszéltem a kurbliról. Tulajdonképpen ez a kurbli az, ami egy megfelelő áttételen keresztül. Itt látható, nem tudom, jól látható a képen? Megnézzük a tévén, igen. Itt közelítsél egy kicsit rá erre a dologra. Itt. Erre, ahova az ujjamat teszem. Itt látható az, amiről mondtam, hogy húzigálja a filmet. A Greifer. Ez a lefölmozgó dolog, ez az, ami a film perforációiba beleakadva húzza a filmet, miközben az egész szerkezet továbbítja a filmet. Persze ezt a legegyszerűbben úgy tudom elmagyarázni, elnézést, hogyha erre fordítom a kamerát, pont szembe a videóval, ugye? És ezt a mozgást, amit láttunk, ezt itt, ezt megmutatom. Gyere nyugodtan közelebb, egész makróba belejöhetsz, hogy a Greifer működését lássuk. Az a kis kampó, az a Greifer. Az viszi a filmet. Jó? Visszahátrálhatsz. Egyébként állítólag ez nagyon szép, ez a szerkezet. Nekem a régi gőzmozdonyokra emlékeztet, meg a különböző ilyen mechanikus dolgokra. Például itt van egy regulátor, egy röpsúly. Ez itt, ahol az ujjamban látható, ez? Ez. Ez a röpsúly, ez arra való, hogy egyenletesen lehessen tekerni a kurblit, ugyanis ha nem egyenletesen tekeri az ember a kurblit, akkor változik a filmfelvételnek a sebessége. Például különböző országokban különböző zenéket és dalocskákat találnak ki arra, hogy egyenletesen tekerjék a kurblit. Például a franciáknál, mint a Lumière testvéreknél, ott az Avignon című kis dalocska volt az, amire tekerték a kurblit. Az amerikaiaknál a One Mississippi, Two Mississippi, Three Mississippi. A magyaroknál 1 másodperc, 2 másodperc, 3 másodperc, 4 másodperc, 5 másodperc. Minden országban más kis számolósdit vagy gyereknótát találtak ki arra, hogy ezt tökéletesen tekerjék. Ha egyet tekerek, az alatt megy 8 kockát a film. 1 másodperc alatt. Ha 2-t, az alatt megy 16 kockát. Ha 3-at, akkor megy 24-et, az már elég kemény fizikai munka. Nem véletlen, hogy egy idő után átálltak a motoros tekerésre. Sebi, várjál, ne indulj még el, azt szeretném kérni, hogy mérjél még egyszer fény. Mennyi? 16. 16-os blende. A fénymérő az arra alkalmas, hogy megméri azokat a fényviszonyokat, amik közt dolgozunk, és hogy annak alapján be lehessen állítani a blendét az optikán, tehát hogy mekkora lukon menjen be a fény a filmszalagra, és így lehet meghatározni pontosan az expozíciót. A fényképezőgépekben is van fénymérő, úgynevezett automata fénymérő, meg félautomata fénymérő. A filmesek általában külön használnak egy fénymérőt, amin beállítják pontosan azokat az értékeket, hogy milyen érzékenységű a nyersanyag, és annak alapján milyen blende állást, milyen rekesznyílást csinálnak a kameránál. A filmkameránál egyébként, ha a sebesség mondjuk 24 kocka per másodperc, akkor minden kockára pontosan 1/50 másodpercet exponál. Ha sebességgel megyünk, akkor körülbelül a 30-adot exponál egy kockára. A fényképező gépeknél minden időt lehet állítani, és minden blendenyílást. A filmkameránál nem, mert hogy mivel folyamatosan megy, az meghatározza azt, hogy kockánként mennyit exponál. Hát ha itt megnézzük például, ide belenézünk ebbe a kis linkba, megmutatom, leveszem a hátsó sapkát, ugye? Szóval, igen, a videókamerán is keresztül látnie. Attól függően, hogy hogy tekerem, vagy sokáig látjuk azt a kis lukat, vagy kevés ideig. Na most a fénymérőnél ez a sebesség, ez abszolút meghatározott. Fix értéket kell, hogy képviseljen. Például a fénymérő, mutasd meg, légy szíves még egyszer, Sebi, a fénymérőt, te állj fel nyugodtan. Fordítsd ide, a nézők felé, ez nem érdekes. Gyere közelebb. Ide van írva, hogy cine. Látod? Ide. Az azt jelenti, hogy cinematográf, magyarul film.
8-as sebesség, 16-os sebesség, 32-es és így tovább. Ha ezt elkezdem forgatni, akkor szemmel láthatóan arrébb megy a felső skála is, a középső pedig fixen marad. A középső skála az tulajdonképpen a rekesznyílás, hogy az optikán mekkora luk legyen, amin keresztül bejön a fény. A felső skála az az idő. Az azt jelenti, hogy egy másodpercnek hányad részét exponáljuk rá a filmre. Például 8-as sebességnél, áthúzom ide az ujjam, 15-öddel. 16-os sebességnél 30-addal, 24-es sebességnél kb. 50-eddel. Exponáljuk kockánként a filmet. És ahhoz állítjuk a blendét. Tehát ott tartottunk a szektornál, mint az előbb elmagyaráztam, hogy ez a lemez, ami itt lassan forog körbe, addig mozog, itt már vége is van, és újra látható lesz a kapu, amíg a film mozog. Addig, amíg a film áll a kapuban, ebben a kapuban, ahova itt ujjal pofátlanul belenyúlok, addig a film exponálódik. Amikor a szektor, ez a vaslemez, újra elkezdi takarni a filmszalagot, az alatt az idő alatt mozog a film előre, illetve lefele. És ez így ismétlődik sorozatosan. Akkor kell beszélnünk egy kicsit az objektívekről is, amivel a felvétel történik. Itt van például ez az optika, amivel felvételt készítettünk. Íme. Tulajdonképpen ez egy lencserendszer. Vannak benne különböző lencsék. Olyan lencsék, amik nagyító lencsék. Van olyan objektív, amiben 10-15 lencse van. Az első objektív az tulajdonképpen egy luk volt. De hát ezt majd a fényképezés, illetve a leképezés alapvető sajátosságainál fogjuk említeni. Aztán kitalálták, hogy ha lencsét tesznek oda, az jobban összeszedi a fényt, és az jobban rávetíti a filmszalagra. Aztán lencse rendszereket építettek össze, ebben például legalább 3 vagy 4 lencse van. Van egy úgynevezett front lencse, az első lencse, és van a leghátsó lencsetag. Ezek a lencse rendszerek attól függően, hogy hogy vannak összeállítva, más és más fókusztávolságokat hoznak létre. A fókusztávolság az az, hogy hány milliméteres az optikának a leképzése. Az alapobjektív, amelyik úgy működik, mint az emberi szem, tehát torzításmentesen körülbelül ugyanazt mutatja, az 50 mm-es, ennél a 35-ös filmnél, amit mi forgatunk. Vannak az ennél nagyobb látószögű optikák, azoknak rövidebb a fókusztávolsága, és vannak az úgynevezett teleobjektívek, amiknek meg hosszabb. Teleobjektívvel közelfelvételeket tudunk csinálni, távoli felvételeket húzhatunk közel, például egy madár ül a fán, a nagy látószögű optikával pedig olyan helyeken tudunk forgatni, ahol nagyon kicsi a tér, és szeretnénk minél többet látni. Az a hátránya a nagy látószögű optikának, hogy torzít a széle. Minél nagyobb látószöge van, annál inkább elkezd hordósodni a kép széle. Alul és fölül is, plusz eltorzítja perspektívikusan az ember. Tehát például a nagy látószögű optikákkal mostanában nagyon sok ilyen videoklipet szoktak csinálni rock and roll együttesekről, és akkor egészen eltorzul a fejük az embereknek, amikor belehajolnak a képbe. Én nem igazán kedvelem, én a hagyományos 50 mm-es alapoptikát használom, illetve egy kicsit nagyobb látószögűt. 100 évvel ezelőtt Lumière testvérek is egy optikát használtak, egy fix optikát. Ma már olyan optikákat is használnak, olyan lencserendszereket, amiben az egyik lencsetag, az egyik ilyen üveglencse mozog előre-hátra, és ezzel változtatni tudják a fókusztávolságot, ezt hívjuk variónak vagy zoomnak. Például az a videokamera, ami engem vesz, az erre alkalmas, és akkor nem kell cserélgetni az objektíveket. Itt ennél a felvevőgépnél cserélhető optikák vannak, ezért ha ezt emelem és körbeforgatom, akkor mindig más optikát lehet belerakni. A régi felvevőgépeknél egyébként csak egy optikát lehetett használni, az én kézikpublis gépemnél annál csak egy optika van. Itt ez a revolver fej, amit elforgatok, lehetőséget ad arra, hogy mindig más és más látószögű objektíveket helyezzek el a filmszalag elé. Például, amióta a variót feltalálták, azóta már olyan gépeket csinálnak, amiből ki se lehet szedni az objektívet, hanem beraknak egy optikát, és azzal változtatják a fókusztávolságot. Akkor belül egy lencsetag
változik. Előre-hátra mozog. Ezzel változik a fókusztávolság az objektívnek, úgyhogy amikor ezt használjuk, ezt az optikát, akkor tulajdonképpen a nagy látószögűtől kezdve a teleobjektívig mindenféle fókusztávolságot tudunk alkalmazni. Aztán vannak az úgynevezett makrooptikák, amikkel egész közeli felvételt lehet csinálni. Meg is mutatom. Ez például egy nagyon érdekes makrooptika rendszer, amit most ide behelyezek. Itt van né. Ezt az én műszerészem csinálta, ha tekerem ezt a kis csavart, akkor a kihúzat mozog. Kihúzat az azt jelenti, hogy most kihúzom ezt a fémdarabot, és az optika távolabb kerül a fém síkjától, és ezért egész közeli felvételeket lehet vele csinálni. Ide berakom ezt az objektívet, így. Most már ilyen körömnagyságú, egész pici kis felvételeket lehet csinálni, egész a gyufaszál méretig, gyufafej méretig. Kiemelem ezt az objektívet, kinyitok a rekesszel, ezen elég jól látható, azt hiszem. És becsukok vele. Kinyitok, így a legtöbb fényt kapja, és becsukok. Ezeknek a rekesznek értékei vannak, ide van írva a szélére. Ez az objektív például egészen 2-es rekesznyílástól, a legnagyobbtól fokozatosan állítható a legszűkebbre 22-es rekesznyílást.
Amikor a fénymérőt magyaráztam el, akkor az volt annak a lényege, hogy a fénymérőn beállított fénymennyiség szerint választom meg a rekesznyílást, hogy mekkora lukon menjen be a fény, és természetesen az expozíciós időt. Hogy is működik egy kamera állvány? Itt alul van egy csavar, amit rögzíti a kamerát az állvány tetején. Ezzel szorítjuk rá tulajdonképpen az állványra a masinát. Most kicsavarozom, és egy ügyes mozdulattal lehúzom, itt van egy kis csavar, egy bütyök. Most ha megtekintjük az állványt, szemmel látható, hogy ennek az állványnak szemben mi velünk 3 lába van. Tehát nem 4, mint a kutyának, és nem 2, mint az embernek. Ezt nem csak a filmszakmánál használják, például nagyon sok földmérő használja ezt a dolgot. Leállítjuk a 3 lábat, mindegyik lábat külön lehet leföl húzogatni szemmagasságnak megfelelően. Például láttam egy filmet, ahol minden gépállás alulról volt, egészen lentről a földről, igen, innen. Azt hívják béka perspektívának, mintha a békának a szemszögéből forgatnánk, a másik, a felső gépállás, amikor fölülről van minden. És nagyon furcsa volt nekem, hogy ez a 1,5 órás játékfilm mind alulról van. Hát kiderült, hogy alacsony az operatőr, aki csinálta, és az ő szemmagassága az ekkora volt, hát egy kis kínai operatőr volt. Ebbe a 3 lábú állványba, aminek mindegyik lábát lehet külön állítgatni, illik bele ez a csúszkáló fej. Lecsavarom gyorsan ezt, hogy meg tudjam mutatni. Ez tulajdonképpen egy gömb, ami ebben a kehelyben csúszkál. Ennek az a funkciója, hogy pontosan be lehessen állítani a vízszintet. Tehát bármilyen földrajzi viszonyok közt be tudjuk állítani a vízszintet ezzel a kis bütyökkel. Nem tudom, ez látható-e lesz. Majd úgy tartom, hogy igen, itt van egy kicsi kis fehér kis bigyó, aminek a közepén van egy kör, és van benne egy buborék. És addig állítjuk a buborékot, amíg a kör közepére nem kerül, akkor vagyunk vízszintben. Most szépen ezt visszahelyezem. A jó segédoperatőr az, mikor az operatőrint fölállítja az állványt egy perc alatt, és utána rögtön beállítja a vízszintet. És amikor a vízszintállító csavarral a vízszintet belőttük, akkor ezzel az alsó csavarral megszorítjuk az állványt, akkor már tulajdonképpen ez a fajta mozgás, ez a vízszintes panoráma mozgás, az mindig vonalba lesz, tehát nem lesz ferde a kép. Ezt hívjuk bal és jobboldali schwenknek, a schwenk az egy német szó, magyarul panorámázás. Tehát amikor így körbeforgatjuk jobbra-balra, ezt hívjuk panorámázásnak, ezzel a kis bütyökkel tudjuk rögzíteni, és ezt az oldalsó bütyköt megnyitjuk, akkor pedig a le-föl schwenk történik, tehát lefele, illetve fölfele tudjuk mozgatni a kamerát. Ez a legegyszerűbb statív, hát nagyon sokféle statív állvány létezik. Van olyan, amelyik olajban úszik, van, ami az a zsírófejes állványok, amelyiknél kiegyenlítő fogaskerekek vannak, hogy nagyon finoman lehessen mozogni. Ez tulajdonképpen egy elég régi darab, ez az Arriflex típusú, és ez a kis kézikurblis Döbri kamera, ez tökéletesen passzol ehhez az állványhoz. Van egy sokkal nagyobb állványunk is, csak azt nagyon nehéz cipelni. Minél nehezebb egy állványfej, meg egy állványlábazat, annál kevesebb rezgést visz be a kamerának a működése. Panorámázunk körbe, akkor mindig vízszintben van az egész táj, vagy a dolog, amit rögzíteni akarunk. Ha ezt kinyitom, akkor pedig leföl tudjuk mozgatni a masinát. Leföl. Ez a lesvenk, fölsvenk. Például, ha egy alakon végig akarunk menni a lábától föl egész a fejéig, vagy vissza. Egyszerre ezt a két mozgást is lehet alkalmazni. Az operatőrök nagyon komolyan és sokat gyakorolják. Arra, hogy ki tudják támasztani a kamerát, való a schwenkkar. Ez a kar, amit minden operatőr ízlésének megfelelően állít be megfelelő hosszúságra. Igen. És utána rögzíti.
volt egy operatőr barátom, akit megkért a rendező, egy helikopterről csináltak felvételt, hogy lefele csináljon egy szép képet, ő majd hátulról tartja. Fogta is, csak akkor az operatőr megszólalta, mondta a rendezőnek, te adjál légy szíves egy másik optikát. A rendező elengedte az operatőrt, hátrament a repülőgépbe az optikáért, az operatőr kizuhant a lukon, a lába beakadt a luknak a szélébe, és ott lógott lábbal lefele ki 1000 méter magasságba. Nagyon csöndes ember volt, nagy nehezen visszahúzták, és mikor leértek a repülővel a szárazföldre, akkor akkurátusan kihúzta ezt a Schwenkart, és végig kergette az egész reptér kifutópályáján a rendezőt, mert ezzel akarta agyonverni. Szóval ez a Schwenkar, ez például erre tökéletesen alkalmas, valóban nagyot lehet vele ütni. Vannak vasból készült egész vastag Schwenkarok, azok már gumibotszerűek, azok már 8 napon túl gyógyuló sérülést is okozhatnak. A német szavak egyébként nagyon elterjedtek a filmtechnikában, legalábbis Magyarországon. Greifer, az a kis kampó, ami futtatja a filmet. A Schwenk és a Fahrt. A Fahrt az a kocsizás, utazás, amikor a kamerát ráteszik valamilyen járműre, és azzal megy. Vagy a Krán, az pedig a daruzás. Az amerikaiak meg a saját nyelvükön használják ezeket a kifejezéseket. Egyébként a Lumière úrék valószínű, hogy franciául használták ezeket a kifejezéseket, habár jellemző módon 100 évvel ezelőtt csak fix képállásokat csináltak, a nagyon kevés olyan volt, ahol mozgatták volna a kamerát. Az előfordult, hogy rátették egy csónakra vagy egy lovaskocsira, de nem csináltak kézből, például egyáltalán nem csináltak felvételeket, szinte lehetetlen is, hogyha ezt a kurblit tekerem, és nincs fixen a gép, akkor nem működik a dolog. Amikor egy folyamatos felvételt készítünk valamilyen jelenetet, akkor azt különböző képkivágásokba készítjük el. Totálba, például ha most totálba kinyitsz, akkor látni fogják a nézők, mi az a totál. Tehát amikor teljes alak benne van a képbe, közelibe. Van az úgynevezett amerikai plán, a totál után jön, ahol itt le van mágva a láb. Ezt hívják amerikai plánnak. Csináld meg az amerikai plánt, hogy itt le van mágva a láb. Aztán jön a bőszekond, ami körülbelül idáig van, és benne van a teljes alak. Aztán jön a szekond, ez általában bemondók szoktak így ülni a tévében, az a szekond. Akkor van a szűk szekond, amikor már egészen itt van a mellkasnál, és van az arcközeli. Úgy hívják, hogy premier plán. Angolul, arcközeli. Akkor vannak az úgynevezett szuperközelik. Tehát amikor például csak egy szemgolyót vesznek föl tudnád venni a szemgolyót? Mondjuk ezt. Ez a szuperközeli. Ezeket hívják szuperközelieknek. Minden képkivágásnak most már nyugodtan kinyithatsz egy kicsit, más és más a hatásmechanizmusa. Például a filmtörténetben, amikor először fölvették valakinek csak az arcát, akkor a nézők közül egy néhányan elájultak a moziba, mert fölüvöltött egy nő, hogy levágták a fejét. Hát mert valóban levágta a kamera a fejét az illetőnek, és csak azt mutatta. Kicsit kell beszélnem a Blickzür fogalmáról. Most átfordítottam a kamerát a másik oldalra, és ez azt jelenti, hogy ugyanabból az irányból
ha a másik oldalra fordulunk, de a menetirány ugyanaz, akkor egymással szembe fog menni a Duna. Erre a legjobb példa a futballmeccs, amikor a futballmeccs közvetítésekor csak az egyik oldalán a pályának vannak a kamerák, és onnan veszik föl mind a két csapat játékát, mert abban a pillanatban, ha az egyik oldalról vennék meg a másik oldalról, akkor a két ellenfél, az egymással szembefutó csapatok egy irányba szaladnának a televízióba. Ezt hívják Blickzűrnek, az azt jelenti, hogy a tengelyen, például a két ember beszélget egymással, vagy két foci csapat játszik, nem szabad mozgásba átmenni, csak akkor, hogyha közben a kamera forog. Ha megállok, és hirtelen a másik oldalról veszem föl ugyanazt a dolgot, akkor az ellenkező oldalra kerül, ami a bal oldalon volt a jobb oldalra, ami a jobb oldalon a bal oldalra. Ez teljesen érthető és világos, ugye? Hát ennél szebb képet én még nem láttam Budapestről. Leghíresebb fák. Régi, több száz éves hídból egy darab. A Darú visszafele megy a Duna, nem érdekes. Megfordultunk. Ja, itt kell elmagyaráznom a Blickzűrt. Ha jól emlékszem, ami ott se sikerült. Igen, nem érdekes, megint itt van az a csíkos őrült. Most már jól lenne kifelejteni a filmművészet történetről. Az se baj, hogy a hangmérnök belóg egy nagy napszemüveggel, mint egy bostoni folytogató. Most kicsi, miért vetted ezt fel? Improvizáltál. Na. Hát körülbelül ilyen pártot csináltak a Lumière-ék, csak az nem döcögött. Akkor már ki volt találva a technika, nem úgy, mint ma. Nyilván volt vízi pártot. Volt vízi, ahogy nem. Nagyon sok csónaktúrát rögzítettek ők, csak nem zöcsögött ennyire jó. Nyilván nem hullámzott akkoriban a folyó. Ezek a gyönyörű kis trutyikot rajta, ilyen fehér kis tükkösök vagy kis trutyik, meg az egészen van egy ilyen hosszú szürke vastig gyönyörű. Ez a Margit-cég. Te szerintem nekünk archívanyagokat kéne gyártani, és azt eladni, hogy ne haragudjon, nem kellene 1932-ből egy pontosan olyan mostos a minőség. Bombázás előtti kép. Bombázás előtt zaklatott kamera mozgás a parlament mellett. Nem? Ha véletlen elmegy egy mai autó, az gyorsan összemocsoljuk. Háttérben a nem létező magyar televízió épülete látszik. Iszonyú. Ezt már csak egy smirglit áteresztenénk rajta, ezt már el lehetne adni eredeti bűnőet. Nem? Teljesen mindegy, hogy az az épület ott a sarkon akkor még nem volt meg. Kicsit jobban lesmérgődik. Borzalmi. És meg sikerült ilyen kötetlen kompozíciókat készíteni. Arra figyeltél, hogy a kamera véletlen se álljon úgy, hogy egy egész épület legyen, nem? Na, de hogy láttam, azért akkor most. Látszik vízilóról, vágtató vízilóról a látszik. Elképesztő. És hogy lehet, hogy az én fejem mindig ott van, ugyanaz? Ja, hogy vízszínben vagy. Ez jó. Ez jó. Hát csodálatos. Tulajdonképpen szíve folyamatosan beszél ott. Majd alá... Ja, nagyon. Szerencsére jött megint egy híd. Ezt a vadonatúj Erzsébet is 100 évvel ezelőtti technikával rögzítettek. Hát ha megőrültünk. De hogy ezt negatív hívásba vagy pozitívba, hogy lehetett ezt a sok cikot elérni, erre azért nagyon kíváncsi lennék. Valószínű ezeket simán feliratozzuk 1895-re. Nem teszünk. Nem? Nem teszünk. Az elmegy simán. De azért ne írjuk le, hogy Kodak Dávid a legújabb nyertedet, akkor a Kodak cég leszedeti a feliratot. Éjszakai felvételeket fogunk készíteni. Éjszaka általában nagyon kevés a fény, ha csak nem használunk mesterséges fényeket, és ezért
Kétféle választásunk van. Vagy minél érzékenyebb nyersanyagot használunk, és minél több fény, vagy pedig meghosszabbítjuk a kockánkénti expozíciós időt. Amikor például fényképezünk éjszaka, akkor igen egyszerű a helyzet, mert jó hosszan nyitva adjuk a fényképezőgép kapuját, és miután megnőtt az expozíciós idő, adott esetben több másodperc vagy több perc is lehetséges, még alacsony érzékenységű nyersanyagra is tudunk fényképezni kevés fénnyel. A filmezésnél más a helyzet, hiszen mozgóképről van szó, tehát ha lemegyünk sebességbe, akkor nagyon fölgyorsulnak a mozgások. Ha viszont maradunk a sebességnél, akkor nem tudjuk meghosszabbítani a kockánkénti expozíciós időt. Van egy másik úgynevezett nyitott kapus felvétel, amikor a filmkamerával azt csináljuk, hogy minden kockára, mint a fényképezőgépnél külön-külön exponálunk, úgyhogy hosszan nyitva hagyjuk a kaput. Ezt már tulajdonképpen nem filmezésnek lehet nevezni, hanem inkább sorozat fényképezésnek. Tehát itt van bent a szektor állító fokozatrendszer, hogy hány fok. Most körbetekerem, innentől kezdve, ahogy az előbb magyaráztam, idáig nyitva volt a kapu. Ott van benne a film. Innentől ugyanakkorában zárva van. Majd újra megint nyitva van. Idáig. Aztán megint zárva. Ez 4x90 fok, testvérek közt is 360. De azt akarjuk, hogy rövidebb ideig legyen nyitva, akkor szépen arrébb állítjuk ezt a fokot, a szektort. Egészen elmegyünk 170, 160, 120. Sokkal rövidebb ideig kap a film fényt. Innentől idáig. Ez csak 45 fok. Az előzőnek a fele. Ha ugyanolyan gyorsan tekerjük a kamerát, mint az előbb, akkor fele annyi fényt fog kapni a film. Ez a petróleumlámpa, amit látható a kép közepén, ez itt lóg. Mint egy ingát meg fogom így lökni, és különböző hosszakban nyitva fogjuk hagyni különböző hosszúságú ideig a filmfelvevőgép kapuját. Mi történhet ezáltal? Ha hosszan nyitva tartjuk a kaput, mondjuk 1 másodpercig, számoljuk ki, hogy mennyi idő alatt mozdul a holdpontról a másik holdpontra ez a petróleumlámpa. Tessék, 1 másodperc, 2 másodperc, körülbelül 1 másodperc alatt húz át a képen ez a fény. Ez azt jelenti, hogy ha 1 másodpercig nyitva hagyjuk a fényképezőgépnek, illetve a filmfelvevőgépnek a kapuját, akkor ez egy csíkot fog húzni minden kockán. Itt van egy csík. Jé, nincs ott senki. Ja, egy kötélen lóg a petrólámpa. Itt van, tessék. Ez alatt a kocka alatt körülbelül 10-szer csináltuk. Ez alatt is. És milyen szép csíkokat lehet így festeni. Nagyon sok képzőművész van, például Boholi Nagy a 20-as, 30-as évekből olyan fényképeket készített, ahol fénnyel festette a fotó nyersanyagra. Én nem mondom, hogy ez például ez a kép, ez valamiféle olyan nagy élmény nyújtana, de mindenképpen sikerül televilágítani a filmkockát, hogy a következőt élvezhessük például. Görgörös gyomor. Hoppá! Ez se csúnya. Például gondolják meg, hogy 1 másodperc alatt az ember 2 karjával hogy tudna ennyire hatomászni. Ez semmi más nem tudja rögzíteni, csak a fénykép vagy a film, amelyik rögzíti ezt a dolgot. Ez a felvétel, ez már egy hosszú expozíció volt. Egyébként készítettem ilyet a Lumière tekercsek készítése közben, tehát amikor tavaly forgattam Franciaországba, akkor fölvettem az egyik világított tornyot, ami a tengerparton áll, és kb. 1,5-2 kilométeres fénysugarakat vetít ki a tengerre, fénypászmákat, hogy a hajók a tengerről lássák. Ezt a világított tornyot, ezt már
több száz évvel ezelőtt használták, mint világító effektust, hogy jelezzék a szárazföldet az odaérkező hajósoknak. Akkoriban még nem volt elektromos fény, úgyhogy kis acetilén lámpát tettek bele, és egy óriási nagy tükör labirintussal annyira felerősítették a fényét, hogy az több kilométerre ellátszódott. Most már halogénizót használnak bele. Szerettem volna közelről fölvenni ezt a világító tornyot egész a izó közeléből, de azt mondta az őr, hogy azért nem szabad ezt megtenni, mert megvakulnék tőle, ugyanis még mindig azt a régi tükör labirintust használják, tükör visszaverő rendszer, és olyan erős a fény mennyisége, hogy ők is lezárják az ajtót több lakattal, és senki nem mehet oda föl addig, amíg ez a világító torony működik. Úgyhogy végül is fölvettem ezt a világító tornyot alulról a földről, egy olyan jó 50 vagy 100 méterről, de mivel hogy egy viszonylag alacsony érzékenységű nyersanyagom volt, én is ezt a játékot játszottam el, amit mi most a petróleumlámpával. Nézzük meg ezt a világító torony című tekercset a Lumière sorozatban. Hasonló fényjelenséget rögzítettem, csak nem világító tornyot éjszaka, Holdfény tükröződés címmel. Ugye mindenki itt ismeri a teliholdat, amit föl kell a víz mellett, vagy valamilyen vízpartnál lehet látni, és akkor a vízen tükröződik a teliholdnak a fénye, egy ilyen ezüstös, mágikus fény. Elég furcsa pszichikai lelki hatást is okoz bizonyos embereknél. Engem elsősorban fény mozgása szempontjából érdekel. Egyrészt a holdnak a mozgása, mint az égen áthalad, hiszen ugye a Föld forog, és a holdhoz való viszonya az állandóan változik. Na most ez is érdekelt, hogy hogy kell föl, másrészt pedig az, hogy a vízen hogy tükröződik vissza, mennyire tudom azt kiexponálni. Nézzük meg ezt a Holdfény tükröződés című tekercset is.
kísérletem ilyen éjszakai felvételeknél az volt, hogy egy nagy óriás kereket, ami ki volt világítva, az egyik vidámparkban, azt rögzítette, és elég furcsa dologra lettem figyelmes. Ha megtekintjük lassítva azt az óriáskerék című tekercset, akkor szemmel látható, hogy a kerék hol jobbra forog, hol balra. Ami szinte lehetetlen, hisz az óriáskerék egy irányba forog, hát meg bolondulnának a rajta ülők, elpusztulnának, ha hirtelen erre pörögne vagy amarra. Igen ám, de a filmtechnika ügyessége folytán, amikor nyitva hagytam ugye a filmfelvevőgépnek a kapuját, akkor az mindig más fázisát fényképezte le az óriáskerék küllőinek. Tekintettel arra, hogy nem tudtam pontosan kiszámítani, hogy a küllők hol fognak állni, hisz az óriáskerék hol gyorsabban megy, hol lassabban. Volt olyan fázis, amikor a küllők így álltak, és forgattam újra, és a küllők úgy álltak, mintha visszafele mennének, mert túl sokat haladt előre a kerék. Tehát nem mindig ugyanannál a fázisnál fényképeztem az óriáskerék küllőit, mert ha mindig ugyanannál fényképeztem volna, akkor az óriáskerék állt volna. De mivel, hogy össze-vissza tekertem a kurblit, tehát nem abban a ritmusban, ahogy a kerék forgott, hát szemben látható, hogy a kerék az expozíció után a filmszalagon hol erről le, hol hátra forog. Ez egy elég érdekes jelenség volt, és elég viccesnek tűnik azzal a hanggal, amit alkalmaztam hozzá, úgyhogy nézzük meg ezt is. Kiváltképp nem kedvelem, amikor a tévében vagy filmekben az emberek dohányoznak és isznak. Ez általában a játékfilmekre jellemző, amikor már nem tudják, hogy a színészek mit csináljanak, akkor azt mondják, hogy gyújtson rá. De most a fényjelenségek bemutatása véget rágyújtotta, és a parázsfényét is fogjuk látni a petrólámpa mellett. Ez például, amit itt látunk itt körvonalban, az egyik kezemmel a zseblámpával klaviatúráztam, a másik kezemmel a sokkal kisebb fényt adó, állandóan dohányzó cigarettavarázsal. Életemben nem szívtam el annyi cigarettát, mint itt. Ez például nagyon jó, és közben a petróleumlámpa ahol működik. Szerintem ez szinte tökéletes kompozíció. Persze, ez a lényeg. Hoppá. Igen, itt már a cigaretta eltűnt, és egy szőrszál van, úgyhogy menjünk tovább. Itt már teljesen szétesett a kép, ugyanis leesett a kezemből a petróleumlámpa is, még az alakot egy picit látni ott körül homályosan a sikos trikójában. Hát ez meg mi a szösz? Az az igazság, hogy amikor megnézzünk egy tekercset, most nem akarok külön előadást tartani, de hát végső soron ez a dolgom. Amikor megnézzük egy tekercset, minden sötétben készült felvétel, mint ahogy mondtam, újabb vágyakat ébreszt, újabb kíváncsiságot okoz. Már amit ismerünk, arról tudjuk, hogy micsoda, de amit nem, például halvány igazam sincs, hogy ez micsoda. Nektek van milyen elképzelésetek? Fölfele húzta a lámpát, vagy mi? Olyan, mintha összecsillogna a szára maga. Be lett pörgetve a lámpa. Meg lett pörgetve? Tényleg, csináltunk egy olyat igazán a Sevinek, föltekertük a spárgára, és ahogy ereszkedett lefele, valószínűleg ezeket a csíkokat húzta, és itt állt meg.
Még milyen jó, hogy ketten voltunk.